Két olyan pillanatunk van, ami egészen biztosan egyszeri és megismételhetetlen. Az első és utolsó szívdobbanás. De a kettő között még lehet egy harmadik. Az a pillanat, amikor találkozol vele. Amikor megérzed, hogy van értelme mindennek. Az életnek, a szépségnek, a világnak. Az a két másik pillanat ettől a találkozástól kap értelmet. Debrecen megyei jogú város polgármesteri hivatala és a magam nevében szeretettel köszöntöm az előttem megjelent jegyespárt, kedves tanúikat és minden kedves jelenlévő vendégüket. Kedves jegyespár! Életünk során sokszor érkezünk válaszúthoz, mikor érezzük, döntenünk kell, melyik utat folytatjuk tovább. Talán az egyik legszebb döntés, amikor két egymást szerető ember elhatározza, hogy választott társával megosztja mindennapjait, és együtt lépnek be egy ismeretlen, de izgalmas új világ, a házasság kapuján. A mai nap ennek a közös elhatározásoknak a beteljesítése, amikor hivatalosan is megerősítik összetartozásukat. Ez a nap csupa örömteli órát és percet tartogat. Ünnep ez, mely önökről szól. Házasságkötésük nem a megérkezés, hanem az elindulás pillanata. Ma ráléptek egy hosszú útra, mely át van szőve álmokkal, tervekkel, meglepetésekkel. Új célok várnak önökre, melyeknek megvalósítása kettejük közös feladata lesz. Hiszen az igen kimondása után egy kerek egészet fog alkotni mindaz, ami eddig csak külön-külön létezett. Ahogyan az író is mondja, ha szeretsz valakit, akkor a részeddé válik. Része lesz mindannak, amit teszel. Hangja örökké a füledben cseng, szavai örökké a fejedben járnak. Ismered minden álmát, mert a rosszak a te szívedet is megsebzik, a szépek pedig téged is boldoggá tesznek. És nem tartod őt tökéletesnek, mert minden hibájával együtt tudod róla a teljes igazságot. De mindez nem ijeszt el tőle, sőt, ettől csak még jobban szereted őt. Mert nem vágysz a tökéletesre, csak is őt akarod. Kedves jegyespár! A házasságkötés megelőző eljárás során az önök által bemutatott okiratok alapján megállapítottam, hogy házasságkötésüknek törvényes akadálya nincs. A házasságuk létrejöttéhez az szükséges, hogy előttem és tanulni előtt az általam feltett kérdésre szabad akaratukból egybehangzóan igennel válaszoljanak. Ehhez az ünnepélyes pillanathoz most megkérem önöket, tanulóikat és a kedves vendégeket, hogy szíveskedjenek felállni. Kérdésemet először a mennyasszonyból, majd a vőlegényhez intézem. Kijelenti ebből Sebestyén Edina Tímea, hogy az itt jelenlévő Kosztin Attila Jánossal házasságot köt? Köszönöm. Kijelenti ön Kosztin Attila János, hogy az itt jelenlévő Sebestyén Edina Tímeával házasságot köt? Igen. Köszönöm. Megállapítom, hogy Kosztin Edina Tímea és Kosztin Attila János a polgári törvénykönyvről szóló törvény értelmében házastársak. Most pedig kérem önöket, hogy az előbb szóban tett nyilatkozataikat a házassági lap aláírásával is hitelesítsék. Először a feleséget kérem aláírásra. A férjet kérem aláírásra. Most pedig megkérem önöket, hogy a gyűrűzéshez fáradjanak vissza az asztalhoz.
Kedves házaspár! Kezemben tartom karikagyűrűiket, melyeket a nemrég kimondott igen szigorúaként fognak viselni. Kívánom, hogy a mindennapok során gyűrűikre pillantva jusson eszükbe, hogy miért is kötötték ezt a szövetséget egymással. Jelképezze összetartozásukat, jelentse önök számára az egymás iránt érzett hűséget és szeretetet. Kedves házaspár! Az asztalon 2 gyertya ég. A gyertyalágja ősidők óta jelképez valamit. Hol emlékezünk, hol ünnepünk, hol szeretünk általa. Ez a lángma a szeretetet szimbolizálja, és a 2 gyertya az önök eddigi önálló életét. Most arra kérem önöket, hogy fogják meg a 2 szélső gyertyát, közösen kulcsában a középső gyertyát, jelképezve ezzel, hogy a mai napban életük közösen folytatódik tovább a házasság kötelezőben. Most pedig a tanúkat kérem előre, és a feleség tanulját kérem. Kedves férj, kedves feleség! Percekkel ezelőtt az általam feltett kérdésre igennel feleltek. Megtalálták egymást, és az egymás iránt érzett szeretetben bízva megkötötték az emberi élet egyik legszebb szövetségét, a házasságot. Mától mindkettőjük életében hivatalosan is ott van valaki. A társ, akivel máshogyan élik meg a hétköznapokat, akit feltétel nélkül szeretnek, akit hazavárnak. Akinek igazi társa van, az sosem érzi magát egyedül. Az mindig számíthat egy meleg szívre, egy erős kézre. Életünk arról szól, hogy szüntelenül a boldogságot keressük. Hiszen nincs is jobb dolog a világon, mint szeretni és szeretve lenni. A házasság csodálatos utazás kéz a kézben. Csodálatos, mert a szeretetről szól. Ugyanakkor akadályokkal teli, amelyeken egymást támogatva, egymás kezét el nem engedve juthatnak tovább. Hiszem, hogy megtalálták egymásban ezt a segítő, támogató társat. Kívánom, hogy az az érzés, mely a szívüket most betölti, otthonukban legyen mindennapos. Amikor egy fáradt, nehéz nap után hazaérnek, mindig jusson egy kedves szó, egy ölelés a másiknak. Végezetül a költő néhány sorát szeretném idézni önöknek. Azt adom, mi legnagyobb, a szívemet, mely útra kelt és felkutatta tiédet. Rejts el, őrizd, éltess engem, kedvesem. Én veled leszek, te leszel a mindenem.
E gondolatok jegyében engedjék meg, hogy Debrecen megyei jogú város polgármesteri hivatala és a magam nevében házasságkötésükhoz elsőként szívből gratulálnak. Elnézést, bocsánat, annyira amatőr voltam, én lemaradtam erről az egész kocintásról, olyan szép volt, én ezt végignéztem. Megverje ezt úgy ismételni, hogy összefoglalás középre a poharat, kifordulnánk így mindenki lássam, de nem elfelejtettem fotózni. Akkor nézzük már úgy ki, hogy lássam mindenki. Nyilván az anyakönyv, hogy szeretnék érni. És középre toljuk már össze ezeket a poharakat, jó? Tehát így középre a tanukat is, meg azért így koccanjon egy kicsit aztán. De hogy hangja is van ennek a kép, ez ilyen nagyon hangos kép. Gyakorlatilag szinte kiabálós kép, nincs jó kedve a vőlegénynek, én azt látom, hogy ez az így már sokkal jobb, nagyon jó. Még az ifjú pár, hadd kocincson egyet. Hát ez hogy néz ez így? Sok is kell, ezt megmutatom. Tehát kocintunk, csokrózunk, és akkor 3 egészségetekre köszönöm. Egy nagy tapsra lesz, lehet kísérni, nem? Hát ettől nagyobb tapsra gondoltam, egy picit. Még egy kicsit adjunk rá, gyerünk! Na, akkor még egy tapsot vár az ifjú pár, akkor tapsoljuk még egyszer neki. Gyerünk! Fej felett tapsolunk, nagyon örülünk! A szertartás ezzel véget ért, én megköszönöm megtisztelő figyelmüket. Minden jót kívánok viszontlátásra! Azért azt érdemes megfigyelni, mennyasszony jön elő, vőlegény már csak hullog utána, csináljunk már egy közös képet legalább, jó? Most már